I see this guy running since ages. He's been to Cologne at the BMX Master for years and years. Zozo Kemp is no joke. Come on, running into the Rettenetesen technikás, nagyon nehéz trükk. yeah, Szép transferek. Back at it to a double tail transfer. Yes, Zozo. Jó, nullkezes, körbe-körbe a pályán. 15 másodperc, Zozó, 15 másodperc. 360 kb. Egy utolsó trükkre van idő. Flair volt talán, nem láttam. Come on, 5 seconds left. Time for the last one. Yeah, well, YGT top, but that's a call. Nagyon szép, az előzőt megkombozta egy kormánykörével. And that was a ball speed transfer here into a sweet stretch no-header. Ugyan! 25 másodperc, gyönyörű szép turn down. 20 seconds left, mate. Come on. Come on, Zozo. Yes. Áradnak dupla kb. As the truck driver's ball speed. What? Yes, boy. Flair with pull, pull, pull. Yes, Zozo. And it's time for you. Na szóval hello mindenki! Most megy a Pro Quali, hát selejtező. Én már lementem a körömet, a harmadik hídban voltam, pénöttem vele egy körbe. Hát szerintem tök jót mentem magamhoz képest, hogy lehet ilyet mondani, vagy lehet ilyet mondani? Szerintem tök jót mentem. És picit elfáradtam, már az első kör végére begörcsölt a térdem, úgy meghúztam a térd rögzítőmet, hogy így nem éreztem a tértől lefelé a bal lábamat. Lazulgattam picit utána a két kör között, a második kör is tök jól sikerült, beadtam egy flare vászkörét a körben, aminek tökre örülök. És valószínűleg nem fog bejutni az elődöntőbe, de majd meglátjuk. Szóval a legjobb versenyzők vannak itt a világ összes pontjáról, és ők fognak bejutni egyértelműen, mert azért mégiscsak jobbat mennek, mint Zozó Gyuláról, de azért szerintem teljesen elégedett vagyok. Jósó Dani Budapest mellől, vagy Budapestről, és szerintem én tökre elégedett vagyok magammal. Köszönjük szépen mindenkinek, aki kijött, köszönjük a bíztatást, nagyon jók voltatok, nagyon jól esett, és nem soká döntő lesz, meg elődöntő, bocs, és 20 jutnak be az elődöntőbe, onnan kvalifikálnak, várjál, 20 elődöntő, utána 12-en a döntőbe. Szóval gyertek ki szombaton is, meg vasárnap is, nézzétek meg, világ legesleges legjobb ridereibe adják az összes kemény trükkjüket. Gyertek el, Kopaszigát Budapest, 2017 víz, és itt találkozunk. Nézzétek meg, feltétlenül!